Először hadd végezzük el utána jövök. Köszönöm szépen! Szépen köszönöm. Az egyik együtt vagyunk. Hitetek és elszántságotok határozza meg, hogy végül 2 hét múlva milyen választási eredményeket ismerhetünk meg majd ugyanitt együtt. Ti fogjátok eldönteni. Sok levél közül egyet választottam ki, amit a héten kaptam. Megkérdeztem a levél íróját, hogy fölolvashatom-e az ő levelét. Megkérem Egerszegi Krisztinát, hogy álljon ide mellém. Mert a gondolatok és a levél, amit szeretnék önöknek felolvasni, az az övé. Egy mottóval kezdődik, amely így szól: egy igazi versenyző nagy erénye, ha a hajrában győzni tud. A múlt vasárnap éjjel nagy fordulópontot jelentett az életemben. Soha nem politizáltam, mindig is távol állt tőlem, pedig sportpályafutásom alatt 3 kormányt is végigélhettem. Számomra egy dolog volt a fontos, hogy amit teszek, azt a hazámért teszem, és a magyar színeket képviselem.
Az első olimpiámra a szüleim úgy indítottak útnak, hogy amit elérek, az a magyarság hírnevét növeli a világban. Minden ember életében vannak fontos döntések. Ilyen a házasságkötés, a gyermekvállalás, vagy hogy milyen munkát csinálna szívesen az ember. Úgy gondolom, hogy a választás is legalább ennyire fontos dolog. Főleg, hogy már nem csak magamért vagyok felelős, hanem gyermekeimért és jövőjükért is. Sajnos kedden este 7-kor nem tudtam ott lenni a testnevelési egyetemen, hiszen nemrég született a második kisfiam. Nem voltam ott, de láttam, és főleg hallottam Orbán Viktor miniszterelnök úr beszédét, és remélem, hogy ez a tűzzel átitatott és igazságot tükröző beszéde meggyőzi a szavazópolgárokat arról, hogy érdemes erre a jövőre szavazni. Érdemes! Ezúton kívánok a második fordulóhoz sok sikert, hogy módjukban álljon megvalósítani azt a sok tervet, amit kitűztek maguknak a magyarság felemelése érdekében. Üdvözlettel, Egerszegi Krisztina. Teller professzor levele következőképpen szól. Először is engedjék meg, hogy gratuláljak minden magyar embernek az elmúlt 4 év eredményeihez. Nagy örömmel figyeltem és figyelem Magyarország világos és töretlen fejlődését. Most a döntés előtt kérdést ajánlok minden ember figyelmébe, megfontolásra. Első. Az ország az Európai Unió felé vezető úton halad. Ki fogja jobban képviselni Magyarországot az Európai Unióban? Orbán Viktor vagy Medgyessy Péter? Szerencsére mindenki a béke mellett van, de ezen belül ki éreztette jobban a határon inneni és túli magyarokkal, hogy összetartoznak? Ki ismerte el inkább a határon túli magyarok fontosságát és problémáját? Ezeket a kérdéseket tette fel Teller Ede atomfizikus. Tisztelettel köszöntöm mindannyiukat, jó napot! Kedves egészség! És ez úgy nincs rendben, tehát a vidékieknek össze kell magukat szedni. Egy elvetemült rendélyet, és én még csak egy olyan gyönyörű.